Először is jó napot kívánok, Hegedűsné vagyok, a Siklós járatvédő elnök. Szeretném tudatni, hogy Siklóson 90-es évben megszűnt a Sintér telep működése, le lett állítva, és mi úgy döntöttünk fiammal együtt, Hegedűs Tamással, hogy anya és a fia vezeti ezt a menhelyet. 11 alapító tagunk van, de e között vannak egy jó pár támogatóink, akik napjában vagy hetente egyszer hoznak ki tápot. A polgármesteri hivatal sajnos úgy fekete-fehéren, amit leírt szerződésben, megállapodásban nem tudja tartani magát ahhoz, mert a saját nyugdíjamból és a fiamnak a felvett gondozási pénzéből tartjuk az állatokat. Itt látható 12 kenel, ami jelenleg több kutyát el lehet helyezni, ugyanis 2,5x2,5 méteres kenelek, amiben 2-3 kutyát el lehet helyezni, akik jönnek egymással. Most az első 3 kenel az már nagyjából készen van, ott még amott várunk segítségeket, amire támogatóknak a segítségét várjuk abban az esetben, hogy ha palát fel tudnak ígérni, vagy ajándékozni tudnak az Egyesületnek, szívesen elfogadnánk. Ugyanis nagyon kevés anyagi forrásunk van. Az anyagi forrásba értem azt, hogy többet költök a nyugdíjra, mint sajnos a saját rezsimre. Így is vagyok maradva a számlákkal, de azért, mert nézem az állatokat, tisztelem, becsülöm, és tiszta szemmel, tiszta lelkiismerettel merem kijelenteni azt, hogy a kutya egy ártatlan állat. Ő nem kérte az életet, ugyanúgy, mint a gyerekek, ugyanúgy harcolni kell értük, mert ők nem tudnak saját magukig kiállni, csak annyiban, hogy a járókelőket Siklós Máriagyüdön megtámadják bicikliseket, embereket, stb., öregeket, fiatalokat, de még sorolhatnám tovább az egészet. Mivel úgy érzem, hogy az embereknek kutya kötelességű lenne, ha nem is sokkal, csak egy kicsivel támogatni azt, hogy ők békésen és nyugodtan végigmehessenek az utcán, mert az állatvédősök hajnalba kezdik a munkájukat, Hegedűs Istvánné, tehát én, mint elnök, és a helyettesem Hegedűs Tamás, hajnalba kezdjük a munkánkat azzal, hogy utcát járunk, és mindig a veszélyesebb kutyákra megyünk rá, hogy az emberek nyugodtan, békésen mehessenek az utcán. A járókelők közül nagyon sok kutyasétáltató van, akit figyelmeztetünk, hogy kakászsákokat is hordjuknál, mivel a város tisztaságára is figyelni kell, nem csak hogy a kutya jól érezze magát, és az az 1-2 óra, amit ő eltölt a városban sétálás közben, az a kutya saját örömére szolgáljon. Én kérem a lakosságot, és kérem a vezetőséget, aki ezt megnézi, és ha tud, akkor palával segítse az Egyesületet, száraz táppal, száraz kenyérrel, és egy kis anyagi támogatás, ha belefér. Én nem sokat kérek, saját magam részéről csak ennyit, és ez is csak az állatok érdekét szolgálja. Azt remélem, hogy az emberek meghallgassák a véleményemet, meghallgassák a kérésemet, és reménykedek abban, hogy minél többen elkövetik azt, hogy támogatnak, csak azért, hogy a családjukkal, az öregszülők, gyerekek békésen játszhassanak az utcán. Nagyon sok gyerek van már itt, aki kijár sétáltatni kiskutyákat, megyünk mellettük, tehát próbáljuk bevonni a fiatalságot, mi még iskolákkal, óvodákkal nem voltunk kontaktusban jelenleg, de gyerekek, önkéntes jelentkezők már elég szépen vannak. Ezért kérem az illetékes személyeket, akik tudják és akik megtehetik, támogassák ezt a menhelyet, hogy igenis ne sintétárpáljon belőle,
hogy minél több embernek tudjunk örömet szerezni. Amit fekete-fehéren bizonyítani tudunk, a 4 év alatt olyan 1000 kutyát adtunk örökbe, ez mind kóborkutya volt, szociálni kellett, oltani kellett, fésülni kellett, féregteleníteni, ezt mi mind elvégeztük. Akit kiválasztottak úgy, hogy 2 hét után közvetlen és nem volt beoltva, az igazi gazdának számított, mert volt olyan, amit nem is tudtuk beoltani, mert ő ezt kiválasztotta, és ő úgy hitte el, hogy ő saját magának is tölteti a könyvét. Tehát köszönöm segítségüket, és előre is köszönöm segítségüket, és várom, hogy önök is tegyenek a városért, hogy békésen tudjunk élni az emberek és az állatok között. Maradok tisztelettel, Hegedűs István és Sikorsi állatvédő elnök. Ezt nem vettem fel. Kint, amik fel vannak véve kutyák, ezek őrzővédő kutyák. Még a Roti nincs felvéve, és egy kaukázusi nagy 14 éves kutya. Ami azt jelenti, hogy nagyon jó őrző kutyák, mert azóta innen nem loptak el semmit, és reménykedünk abban, hogy most már belenyugodott itt a környezetünk, hogy nem is fognak ide bejönni, mert félnek a kutyáktól. Most itt állunk a kenelbe, amit a polgármesteri hivatal épített nekünk. Ezt úgy tudnám jellemezni, hogy 4 nagy kenelből áll, 3 nagy kenelből áll, és egy kisebb kenelből. Kisebb kenelben ott el van 7 lány. Nagy kenelben van egy olyan Roti össze a többivel, mert nagyon jó kutya, az szokott ide kijönni a kifutóba, éjszakára őrködni. Tudni kell azt, hogy a fiúkutyák azoknak nagyobb a területük, mint a lánynak, és ez a 2 karanténnak. Ott 10 kutya helyezkedik el, ami azt jelenti, hogy teljesen külön vannak téve a lányok a fiúktól, össze vannak szoktatva falkákba. Falkákban játszanak, nem veszekednek. Mi mindent elkövetünk azért, hogy úgy, ahogy bejött a kutyusok, úgy bejöttek, úgy maradjanak. De mivel ez a kenelt a polgármesteri hivatal építette, és amint vissza lehet venni, van, ahol 3-4 drót van, hogy a kutyák ne tudják széttúrni, annak ellenére, hogy itt már több helyen le van csinálva, mert a kutyák szétnyomják és kijönnek. Tehát ez nem felelt meg annak, hogy egyesületek legyünk, ezért indítottuk el, ezt a saját önerőből felhúzott vasbeton, 15-15-ös vasbeton hálóból a 12 kenelt, és azt a középút, amit látszik a széna, az egy kifutó hely lesz, és ez még terjeszkedik arra a kikötött kutyák fele is, hogy egyszerűen tényleg nyugodtan és békésen tudjanak élni a kutyák, addig még igazi gazdira nem találnak. Reménykedem önökben, és bízom az önök belátásukban, hogy ha csak egy kicsivel is tudnak bennünket támogatni,
akkor ezt mi köszönjük. Nem kell nekünk pénzt adni, mert nem pénzre megyünk. Ha Pluto állatboltba ki van téve a persejünk, abban egy kis adomány, pénzadományt adnak, abból is tápot veszünk, forróvizes tésztát, stb. Tehát olyat, ami a szalámit, ami a kutya célját szolgálja. Én szeretném kérni önöket, hogy támogassák a menhelyünket. Igaz, hogy sokan még nem is tudnak róla, hogy van egy befogadó területünk, amit itt előző képekben tetszettek látni, és elmondtam ezt a 4 kenelt, amit a polgármesteri hivatal összedobott nekünk. Megköszönjük ezt a területet is, amit összerakott, hiszen volt hova kihozni a saját udvarunkból a kutyánkat, és itt van 12 méter, 24 méter x 6 méteres kifutó, ahol csak a fiúk furikázjárra szaladgálnak, de fiúk után a lányok, vagy fordítva, és utána egyesével a kutyák, akiket nem lehet falkákba becsukni. Ezt mi szeretnénk továbbvinni, és kérjük a polgármesteri hivatalt, hogy vegye figyelembe azt, hogy a város tisztaságához mi is hozzájárulunk, tehát a Hegedűs család és az alapító tagok is hozzájárulnak ahhoz, hogy a menhelyünk meglegyen, és tényleg büszkén mondhassuk azt, hogy Sikloson elég kevés a koborkutya, ha csak itt-ott találgatunk, mert kocsikból kiteszik, sajnos rendszámot nem tudnak mondani, de van már olyan dolog is, amit merek mondani, hogy rendszám által megkeresik a gazdájukat, és a kutya visszakerül a gazdájához. Ha nem a gazdájához, akkor pedig egy örökbefogadóhoz, és az örökbefogadó itt ő dönt, ő válassza ki saját magának azt a kutyát, amit ő szívesen és boldogan elvisel a saját kertjébe, és eteti, gondozza becsületesen. Köszönöm, hogy meghallgattak, és reménykedek abban, hogy az Egyesületünket önök is fogják támogatni azért, hogy még egyszer elmondva, kevés kóbor kutya legyen az utcán, a gyerekek, az emberek, az iskolások, óvodások büszkén merjenek is végigmenni az utcán, hogy ne kelljen attól tartani, hogy most egy kutya megharapott, vagy leszedett valakit a bicikliről. Köszönöm a megértésüket, segítségüket, előre is köszönöm, és maradok tisztelettel minden egyes támogatónknak. Ő egyfajta tiszta rotikutya, aki nem kimérve magát, a láncot is képes eltörni, ha a területre valaki bebátorkodik. Ilyen is lehet itt látni, amit már adományba kaptunk, kereteket és ajtókat. Ő védi éjszaka ezeket, térjesítve szalmánk is van, cserepünk is van, 250 darabot kaptunk, ebből felét el tudtuk hozni. Tehát ő körbe van véve az épület kutyákkal, ami azt jelenti, hogy ide nem tudnak bejönni az emberek. De altatás nálunk nincs. A Lili kutyánkat, ő a kaukázusi kutyus, velünk szemben nagyon barátságos, de nagyon mérges. Tehát itt idegen ember a faltól tud behatolni, hogy valamit elvigyen. Nagyon jó őrzőkutya, de azt is kell tudni róla, hogy 14 éves elmúlt, tehát a kutyát már örökbe adni nem tudjuk. Ezért ezek a kutyák hittezve vannak, ami azt jelenti, hogy a Siklosi Állatvédő Egyesületnek az őrzővédő kutyái lettek. Ő 3 évig erdőben élt, amíg nagy nehezen idejött, tudtunk csalogatni, és azóta itt boldogan, azóta ő nagyon boldogan él, futóláncon van ilyenkor már, de nappal a kenelbe van, mivel hogy a nyakának is ugyanúgy szellőzni kell a szíj miatt. El van szakítva a lánc, vagy a futó.
Úgyhogy ő egy nagyon barátságos kutya, csak ő vele sem lehet idegeneknek foglalkozni. Gyere, Júli. Kész bagót? Kérek bagót. Gyere, gyújtsad. És Soványka.